Most üdvözlök mindenkit! A Light kategória következik, ha jól emlékszem, csak 2A és az 1A verseny van, amit ebben a futamban, tehát 3 versenyt látunk most egy futamon belül. Kommentátor kollégám, Lencses Bálint azt mondta, hogy elege volt a napból, megértem, 400 000 fok van betonon innen és túl, és a bajnoki fejét megvédeni ettől a napsütéstől. Hát úgy néz ki, hogy mivel nem segítkezik nekem, nevekkel nem szolgálhatok, viszont go-kart számokkal fogom közvetíteni ezt a futamot. 1-es, 4-es, 6-os, 3-as és 10-es versenyző fog indulni az egyik kategóriában, és hátrébről a többiek, majd folyamatában fogom mondani. Igazából ugye a különböző kategóriák is versenyeznek egymással, nem feltétlenül érvényes a kékzászló szabály, mindenkinek a saját harcáért kell küzdeni, csak kategórián belül, és ugye a gyorsabb versenyzőnek jár kékzászló. Pillanatokon belül elindul az egy zászlós több futam zászlóben. Rajt indul. Egy gyors bevágás, védekezés belső ívre. Ahogy nézem, az első kanyart sikerrel teljesítik, 1, 4, 6, 3, 10. A B-döntők is simán eljöttek. Egy rajtból hopp, egy gumiba állás. Ahogy nézem, ez miatt az elfékezés miatt nem lesz új rajt. Körhibájából került a versenyző a falba, nem pedig lökésből. Csáki Timi a saját kategória B-döntőse, a másik kategóriában szerez előtt egy sárga zászló, valószínűleg motorleállás következett be. Ennek a gépnek kampányban a szerelő próbálja újraindítani a gépet, amennyiben sikerül, valószínűleg folytathatja a futamot. Timi ellentmondás nem tűrően, bár nem az ő kategóriája, de ő sorra harapja át az előtte lévőket, megteheti, hiszen a szabály nem tiltja azt, hogy más kategória versenyébe beleszóljon. És most így akár ezt a futamot meg is nyerheti. A Light kategória dobogóját. Hiszen ők külön futamot, külön versenyt futnak egy futamon belül. 1, 4, 6, 3, 10-es állás, az első felállása az nem változott. A kategórián belül nem történt pozíciócsere. És eléggé széthúzódott a mezőny ahhoz, hogy az elsők ne kerüljenek, az első helyzet ne kerüljön veszélybe. Elég több go-kart hézag van. Maximum a kategórián belül a 4. helyezett az, aki félheti a helyét, a 3-as versenytől, a 10-estől, hiszen ő az, aki kicsit talán jobban be van lassulva a többieknél. 10-es go-kartban ülő versenyzőnk pedig elég éhes ahhoz, hogy rá harapjon néha egy-egy féktávra, lopjon egy-egy távolságot.
figyelni, úgyhogy ők 1 mínuszban vagyunk. Hát igen, ez a nyári forróság eszi a gokártot. Alulról rágja szét a forró aszfalton keresztül, és végez a forró napsütés a tetejével. Melegszenek. Már a felvezető köröket is úgy kellett megkezdeni, hogy 4-5 hűtő, az a kocogó körrel kellett fölvinni a gokártokat, mondván, hogy menet széllel próbálják a forró naptól fölhevő gokártokat hűteni. Hogy nézem, a 3-as versenyző közben egy kis problémába ütközött. A 10-es gokárt támadja hátulról, hopp, nem sikerült. Az pedig ott egy gumivállás volt, ez kicsit megtorpant a 10-esnek a gokártja. Őt is rázza is az öklét, hogy miért lóg be a gumi az a útba. Valószínű attól még az útban van, az nem azt jelenti, hogy neki is kell menni. Közben a 4-es és a 6-os is utolérték egymást. Azért még nem előzési távolságon vannak, de csökkent közöttük a távolság, így az 1-es gokárt az érről egy kicsit ellóghatott. Ő tényleg már nyugodtan haraphatja a kilométereket. A 4-esnek van izgulni valója, de a 6-os tempója jóval nagyobb. A 10-es gokártban ugye versenyző úgy rázta öklét, hogy már föl tudta hozni azt a helyet, amit az előbb ezzel a gumiba csusszanással elrontott. Próbálja betámadni, bevédeni magát. Hát ha a következő kanyarokban ő lesz szerencsésebb. Talán neki sikerül jobban egy kigyorsítás, itt már rá is zuhan az előtte lévőre. De azért még nincs meg az a rutin, amivel át tudná ugrani, át tudná lépni az előtte haladót. Biztos távolból követi, próbálja hibázásra buzdítani az előtte lévőt. Hát ha ez is elég lesz majd egy későbbi előzéshez. Egyes gokárt ki az élen, csak pörög, lassan egy lekörözésbe is bele fog kezdeni. De ahogy nézem, a kiesett versenyző kapott egy másik gokártot, és azzal folytatta a pályafutását, ami arra elég, hogy gokártozzon, de már komoly pontokat nem fog tudni szerezni vele, de le tudja a kötelező kilométereket. Csatája. Már vége láthatatlannak tűnik, nincs meg a tempó különbség, nincs meg a rutinbeli különbség, hogy átfalja magát, így kénytelen. Hopp, egy falba menés látunk, sárgazástól óvakodjunk. A falban tartózkodó gokártól reméljük mindenki észreveszi időben. Hopp. Jó, sikerült. Hát az 5-ös versenyző végezte a falba, pályamunkákat Sicsűt kiemelték, hogy ő is folytathatja a versenyt. Azért nagyon nem zavart be senkinek a futamába, egy versenyzőnek volt csak nagyobb fékezése emiatt, de az sem vérremenő csatában folyt. Az 1-es gokár még mindig az élen megkezdi a lekörözést, a 4-es és a 6-os pedig egy kicsit elnyúlt egymástól. Talán a sárga zászlós szakasz miatt. A 3-as és a 10-es pedig még mindig kéz a kézben próbálgatják
hozza a versenyt. Ahogy nézem, egy gáz szakadás és egy fölforrósodott motorból. Belülről! Lesz az? Nem, besorol mögé. Egy kis bukóigazítás belefér. Nem lesz meg. Hát jobb lenne, ha inkább öltözködés helyett a kormánnyal ívelődnénk. Lehet, hogy nem jó a bukó méret, de az is lehet, de ha többet fognánk a kormányt és kevesebbet a bukót, lehet, hogy meg lenne az előzés. Nem baj, lesz ez még így sem. A tempó az megvan. Egy kicsit jobban oda kéne figyelni. Kicsit kevésbé kéne ennyire visszalassulni. Kigyorsításokon és akkor meg lehetne az előzés. De még szerencse, hogy ilyen oda-vissza játékokat láttuk, hiszen ez az izgalom ebben a versenyben. Az egyes gokart próbál lekörözni. Nem értem mire a felháborodása, akkora az előnye, hogy hoppá! Az ötös gokart egy kicsit beleszólt a verseny lefolyásába. Reméljük nem lesz nagyobb a tragédia. A hármas kicsit szerencsétlenül oldotta meg ezt a problémát. Nem baj. Mindenki értségben tovább tudott menni. Viszont így a 10-es megörökölte ezt a helyet. Láttam, hogy koccanásból vagy elfékezésből adódott a probléma. Ezt majd a versenybírók eldöntik. Nem nagyon sikerült beforduljak abban a kanyarban, verseny folytatódik. Ekközben van egy futam leintésünk is. Látszik, eltelt 15 perc ebből a technikai hibákból, műszaki hibáikból és versenyző hibákból adódó kis színes verseny ezúttal itt véget ér. Hát ő kihanyadik lett, az egyes gokart az mindenféleképpen megörökölte az első helyet, hiszen nagyon szépen ellépett. A második, harmadik helyezettet pedig majd megtudjuk az internetről. Viszont